mai napon egyveegyezni fogok Zsomacccal. Jó, köszönjük. Sziasztok! Jaj. Jaj. Hát nem megyek, mert ugye ez egy 1v1 nap. A legeslegújabb bétás Elimination mappon, de beleviszünk egy kis savart a dolgokba, ugyanis minden körben a nyertes megszivathatja a vesztest. Az összes szenzitivitást a kamerádba, meg mindenbe, azt fel kell venned maxra. Hát így van, kíváncsi vagyok, hogy hogyan fogjuk egymást megszivatni, de első meccs szerintem nagyon sokat fog jelenteni. Jó, mennyit játszunk? 7 szerintem az tök reális. Egy kérdésem van, még készen állsz-e? Igen. Hogyne, milyen kérdés ez? Na hajrá, ez az első kör, ez tényleg elég sok mindent eldönt. Úgyhogy én teljesen azon leszek, hogy megnyerjem, de gondolom te sem fogod magad hagyni. Nem fogom magam hagyni, mondjuk nem vagyok a legprofesszionálisabb, az biztos, így imótokba, úgyhogy ilyen szempontból szerintem te előnybe indulsz. Hát, nem tudom, mennyire akarsz támadni, vagy csak túlélni akarsz? Hát figyelj, amúgy most, hogy így mondod... Tessék. Na nézd! Ne! Hát mi volt ez, kérem szépen? Hoppá! Na mondd a szivatást. Na jó, nézzünk. Valami jó kis sziva. Hát nem akarok ilyen nagyon durvát így az elejére. Szerintem elsőnek még ez így tök jó, hogy nem használhatsz egy darab speciál emótot sem következő körben. Jó. Ez okés. De ezzel csak egy gond van, ha oda megyek leboxolni téged, akkor nem tudod kivédeni a legújabb speciális emóttal, mert az is. Ajjajjajjaj, úgyhogy itt futás lesz szerintem ebből. Van egy olyan érzésem. Kicsit gyakorlottabbak vagyunk a pályán, ugye? Jó sokat játszottunk. Igen, Zsamacnál is már volt egy ilyen videó, ahol időelfogyásig megpróbáltuk ezt a pályát kivinni, mindenféleképpen azt is nézzétek meg, elég izgalmas lett az is. Na de viszont, most elkezdek rád menni, mit szólsz ehhez az ötlethez? Jaj, várj, azért víz ízét, azt megvárom. Na nézd meg! Nem is kell leszivatni. Mi van velem? Hát ez... Rád figyeltem, arra jött a víz és ennyi volt. Szerintem legyen az, hogy inkább menjünk 10 kört is, mert úgy látom, hogy ez így nagyon hamar vége lesz. Lehet, hogy gyors lesz. Jó, mehet akkor 10. A szivatás az lesz, hogy folyamatosan csak jumpolnod kell. Folyton ugrángatnom kell. Igen. Jó. Összekeszed magad. Így van. Csak hát ugye most mindig én fogom megszívni. Na gyerünk, folyamatosan ugrálnod kell, ugye? Viszont ő is boxolhat innentől kezdve, aha. Na jó, hallod? Na. Nem baj, első 3 kör, csak egy kis bemelegítés volt szerintem. Csak 3-0-ra vezetsz tényleg. De és magamat ejtem ki. Konkrétan levetődtél a pályáról. Hát igen. Akkor legyen egy újabb szivatás. A következő szivatásom az lesz, hogy ugye ott a pályán van belül a fénykör. Igen. Az lesz, hogy az egész körben csak azon mozoghatsz. Jézusom. Ez már azért egy kicsikét nehezebb. Jézusom. Hát ez érdekes lesz. Jobbnál jobb szivatásokat találok ki neked. Igazából ez a videó arról szól, hogy Noel megszivat engem. Várj, azért még ezt megvárom, még lemegy, még itt jó vagyok. Akkor egyből ugorj ki oda, tökéletes. Na de viszont nem szarakodok. Fogom és aha. Jaj, azért nem lenne jó. Várjál. Aha, húha, na az ott megvédett téged, azt kell, hogy mondjam. A francba már. Mi? Hoppá! Az mondjuk szép. Na végre 3-1 oda. Most valami nagyon durva szivatást kell adjál ahhoz, hogy ezt vissza tud hozni. Igen. Jó. Az összes szenzitivitást a kamerádba, meg mindenbe, azt fel kell venned maxra. Az mondjuk. Na ez nekem se jutott volna eszembe. Oké, és akkor minden maxra. Max. Akkor itt van, srácok, minden maxon látjátok. Hát... Nagyon kíváncsi lesz. Még a controller sensitivity-t is maxra vettem. Na nézzük meg így. Ez nagyon-nagyon érdekes lesz. Igen, ez ami nagyon jó. Horoszkóp. Kipróbáltad? Jaj. Na én nem. Ezt így nem. Nem bírok. Azt látjátok, srácok? Épp, hogy megmozdítom az egeret. Nagyon lass. De nem bírok, esküszöm. Most rám jössz, én meghalok. Inkább nem is adom neki az ötleteket. Magadtól. Jaj, ne. Jó, inkább állok. Egy helyben, ez így nagyon nem jó. Nem. Menj innen. Jaj, ne, mi? Mondtam, hogy kiesel magadtól. Nem bírok így mozogni. Na jó, ezt állítjuk vissza, ez hihetetlen rossz. Jó, és már meg is van a következő ötletem. Na, most legyen az a következő szivatásod, hogy ugye te billentyűzettel játszol, ugye? Na, szóval a VASD-t azt meg kell cserélned, hogy az előre lesz a hátra az előre, a jobbra a balra, és a balra meg a jobbra.
Úristen! Jó vagyok az ilyenekben, mert Brawl Starsban régen nagyon sok ilyen videót csináltam, ilyen mindenféle szivatós kerék, úgyhogy tudok egy pár. Én úgy látom, te inkább szereted inkább az irányításomat megkavarni, azt vettem észre. Hát igen, azt szerintem jó. Na, hát akkor nézzük is meg. Akkor, hogy mondtad, előre az hátra lesz. Igen, a hátra előre, tehát az előre hátrát megcsinálod, meg a jobbra balrát megcsinálod. SVD-ja. Ha ezt most megnyerem, akkor könnyebbet adok, esküszöm. Azért se hagyom magam, mit szólsz hozzá. Jó, nem mondtam, hogy hagyjad magad. Ne, Én az elején csak nézlek. Ne! Noel, elmondjak neked valamit, egy tippet? Mondjad. Hogyha megfordítottad volna a billentyűzetedet, akkor jó lett volna az irányítás. Szét vagyok szivatva, ez, 3-3, GG, na ezt Nem viszont... baj, ez jó volt. Hát ez jó volt, visszaállítom, várjál. Na, meg is van a következő szivatásom. Menj a beállításokba, és a resolution-t állítsd a legkisebbre. Tehát a játék minőségét. Én ugye nekem Full HD-n van, és ha rájössz, hogy jobbra, akkor Antocskán átmegy a legrosszabb minőségre, ami nálam 640x480. Várjál, nagyon gyönyörű. Úristi! Bocsi nézők előre is, elnézést kérek tőletek, hogy ilyen rossz minőségbe kell nézni. Ez mi? Nekem a legkisebb az 320x200. Erre nagyon kíváncsi leszek. 2 mm-es a játék, és nektek srácok... Tudsz egyáltalán lobbit csinálni? Nektek meg olyan homályos, igen, tudok nagyjából, de srácoknak meg olyan homályos, hogy ez felfoghatatlan, nem baj. Ide most bevágom nektek, hogy ez nálam hogy néz ki, mert ti csak azt látjátok, hogy full screenbe, viszont homályosan, de nálam ez konkrétan így néz ki, tehát hogy ez eléggé durva lesz. Na. Kb. 2 mm-t látok az egészből, hát figyelj, megpróbáljuk. Na, Gyors volt, Noel. 3-0-ról 4-3. na mondjad a következő szivatást. Na ez már volt nálad, nem használ a speciális imótot, ez most egyszerű. Neked még nem. Okés. Na, szóval nem használ a speciális imótot, ennyi igazából. Ennek már konkrétan örülni tudok, mint az előző 3-4 szivatásodnak. Ezért mondtam, hogy ez úgymond egyszerűbb. Ez. Mi? Mi a baj? Ne. Rossz gombot nyomtam! Átállítottam a rugást az ütésre, és ütni akartam. Nem hiszed el, hogy volt még a én beállításom? Hogy? Amivel jobbra mennék, azzal balra mentem, amivel balra, azzal pedig jobbra. És így! Érted, úgy maradt azóta. És nem vettem észre. Úristen, jó, hát ez nagyon mázlid van, akkor 4-4. Ha ugyan mivel játszol? Én a kontrollerre játszok. Billentyűzetet tudsz játszani? Tudok, csak nem jól. Hát akkor irány billentyűzet. Ennyi billentyűzet, jó, sejtettem. Akkor hajrá billentyűzet. Úristen, szörnyű. Na gyerünk, remélem azért most az én beállításom is jól van. Jó, várjál, oké, na, jó, nekem most minden jó. Na gyerünk akkor. Bum. Hopp. Jó! Mit csinálok? Hát mi az Isten művelek? Az, hogy az összes pestek konkrétan fél percen belül vége van. Na, 5-4 a Noelnek. 5-4. Várjál, tudom mi hiányzik ide. Mindjárt jövök, hozok valamit. Na, itt vagyok, csak egy ilyen 1 méteres zsomatfigurát behoztam magam mögé, hogy adjon erőt. Az meghozza a szerencsét, nem? Reméljük, na mi a szivatás, Noel? Tényleg, ismételten én moddok. 5-4, akkor várj, akkor mennyi legyen az, hogy 6 pontot kell elérni? Mert akkor, hogyha te egyet nyersz, akkor megnyerted az egészet. Legyen még szerintem még 2 pont. Akkor legyen az, hogy 7 pontot kell elérni? Igen, 7 pontot kell elérni. Jó. Oké. 5-4. 5-4 és 7 pontot kell elérni, és mondom is a következő szivatást neked. Na, hallgatom. Megvan. Ugye te most kontrollerrel visszaváltottál. Igen. Tehát ugye normálisan fogod a kontrollert, ahogy kell, tehát így teljesen normálisan. Igen. De most megfogod. Meg hogy lehet másképp? Igen. Fejjel lefele megfogod, és úgy kell játszani. Fejjel lefele? Jézusom, ez hogy? Hát hajrá! Mit csináltál? Ugye beállítottad a beállítást, vagy valami? Nem, csak kitaláltam valamit, hogy hogyan tudok magamnak segíteni. Hogyan tudok, hogy... Így. Várj egy kis időt, jó? Oké, meg... Nem, jó. Várjál. Ne, jó vagyok itt. Igen? Jó vagyok itt. Azt mondod? Igen. Na várj. Nézzük csak, de hogy tudsz így mozogni fejjel lefele? Hogy tudsz így? Hogy? Mit csinál? Nem értem. Hát csak egy joystickot tudok nyomni. Ne. Júj. Ne! Júj. Basszus, mindjárt megdöntjük a rekordot, tudod? Ne! Jó!
Jó, az hogy estél le? Leütött a seprűnyél, vagy mi az Isten az. Jó, akkor ott van, most van 6-4. Így van. Amúgy azért ment ennyire jól, mert ugye meg volt fordítva a kontroller, de én is megfordultam kicsit, és így ki volt csarodva a kezem, hogy lássam, hogy mi történik. De így se volt jó, mint láttad. Hát amúgy figyelj, egész jó volt konkrétan. Szerintem ez volt a leghosszabb körünk. Amúgy igen, konkrétan. Na most megint te szivatsz engem. Na megint én mondok, de figyelj, innen szép nyerni. Ez lebegjen a szemed előtt. Hát ugye 3-0-ra hoztam vissza 4-3-ra, szóval. Simán visszahozhatod innen is, ez igaz. Hát attól függ, milyen szivatást ad. Figyelj, most egy kis lágyat kapsz, mindjárt átgondolom. Legyen az, hogy nem használhatod a speciális emotok közül a védekezést. Jó, úgyhogy nagy véletlenül benyomjam, mint az előbb a rugást, és lerugom magamat a pályáról. Na gyerünk, indulhatnak is a Jaj. De mi van velem? Hát ez mi? Hát ilyen bénakságot komolyan mondom. Ott van. Nagyon nem nyomunk egy rematchet, mert ez nagyon gagyi volt. Figyelj, nyomjunk még egyet, jó? Ez olyan béna volt, így érted? Oké, veszítem, de ez meg leugrok. Csak a védekezés nem használhatod, úgyhogy az tök jó egyelőre. Mindaddig, amíg... Aha. Jaj. Micsoda? Let's go! Na akkor folytassuk tovább, így legalább izgalmasabb. Folytassuk 6-5. Hát innen szép visszahozni, és akkor most ugye ő mond nekem szivat. Most én szivatok téged, jó. Ez jó. Csak akkor, ugye a sárga platformokról, csak akkor hagyhatod a sárga platformot, hogyha az piros lesz és le fog esni. Ez jó. Akkor tehát úgy csinálhatsz mindent a platformon, csak akkor hagyhatod el, ha le fog esni. Csak ne ez legyen piros. Vagy mondjuk, ha ez lesz piros, azt se gondolom, akkor max elugrok arrébb. Csak az azért metszó. Ja. Várj, a fémkarikára akkor gondolom nem mehetek nyilván. Hát rámehetsz, csak le kell jönnöd róla. Hát hogy most egy kis ideig rámehetsz. Igen. Nem, szerintem nem megyek rá, max a nagyon-nagyon nagy veszély. Na, gyerünk, váltsam a pirosra most már a kefétől, azért menekül. Te akkor ez a kefe, ez itt. Én is kikerültem a kefét. Jó, megvan, de ez nem vált pirosra, már azóta se nem hiszem el. Sorompó, ne, légy pirosodj már el. Jaj, de utálom. Az első sorompó elkapott téged. Na, Noel 6-6 az állás. Nekem van egy nagyon jó ajánlatom. Kitalálok egy nehezítést, és mind a kettőnknek lesz. Akkor így fair play, mert te nekem adtál egy plusz esélyt, úgyhogy én azt mondom, hogy amit kitalálok most nehezítés, az neked is lesz, mert nekem is. Okés. Jó, na ez így izgalmas lesz, lehet hamar vége lesz. Egyikünk se imótozhat, és csak a középső fémkörön lehetünk. Ez így nehéz. Komplet, na ez tényleg jó. Na, hajrá, győzzön a jobbik. Azért kemény lesz. Hát ez biztos. És aki rámegy ugye a külső izére, az már egyből vesztett, úgyhogy én is itt vagyok. Igen, a viccet így nehéz eltalálni. Jaj, a kefe, jaj. Azzal viszont én elugrálok szerintem. És így döntenénk rekordot amúgy. Gyerünk srácok, ez tényleg azon múlik, semmiféle toxikoskodás, ez tényleg azon, hogy tudunk ezen a pályán mozogni. Én vetődtem egyet az előbb, az nagyon... Jó, igen, itt nagyon könnyen hasra vágja magát ennél. Na ne, dupla vízsóval. Te. Nyilván itt tör ki nálam. Jaj. Hát nem megyek, mert ugye ez egy 1v1, na? Jó van, nem baj, szép volt. Szerintem ez így fair volt, izgalmas volt, úgyhogy gratulálok tovább. Neked is, GG, ez tényleg hatalmas volt ez így a végső csata. Tényleg jó volt. Köszi szépen, hogy itt voltál. Köszönöm a meghívást. Illetve, amint már mondtam, Zsomasznál már volt egy olyan videó, ahol ezt a pályát idő elfolyásig próbáltuk meg kivinni, azt nem mondom el, hogy sikerült-e vagy nem. Nézzétek meg, ott lesz a linkje a leírásban és kitűzött kommentben is. Így van, köszönöm szépen. Úgyhogy köszi szépen, hogy itt voltatok, iratkozzatok fel Zsomaszra is, illetve ide is. Egy lájkot ne felejtsétek el, szép napot mindenkinek, én Noel voltam, ciao. Ciao.